Szevasztok srácok, pacsi mindenkinek, hello, és mindenkit üdvözlök tengermély szeretettel, egy disperzit vödörnyi imádattal, és egy vászonzsáknyi szexuális vágyjal. Hello. Szóval az van, hogy újra itt vagyunk, megy a diéta és az edzés progi mellette. Jelen állás szerint 102-101,8. Ha elmegyek, húgyozok egyet, érted? De hogy valahogy így állunk. Most lássátok amúgy, hogy itt fehér a sapkám, ezt tudjátok mi van? Mert pékségbe dolgozok éjszakos lisztes, bazd meg. Viszont valószínűleg elébb el fogjuk érni ezt a 100 kilós álomhatárt, ugye? Mert januárig akartuk ezt kihúzni. Ha ez megtörténik, nyilván ez be lesz mutatva és meg lesz jelenve. Utána egy ilyen izomépítéses vonalat akarunk felvenni. A mai részben azt terveztük, hogy kimegyünk, de mivel szaridő van, ezért nem megyünk ki, hanem megyünk a terembe. Mindig elmondom, és most is nagyon fontos, hogy teljesen hivatalosan és legálisan történik a felvétel a terembe, a különböző zegz pózokba, zegz. Úgyhogy induljunk meg. A mai program egy, hát a faszom tudja, egy edzés, bazeg. Érted? Na srácok, az van, hogy itt a terembe vagyunk, és hát itt ilyen új gépek érkeznek, meg minden. Kicsit karácsonyi a hangulat, mert ki és becsomagolás van. Itt van Zsolti, csá. Úgyhogy kin lesz az Instája neki, ahogy szokott. Mi pedig belevágunk itt a nagy csöcsizmok, meg mit tudom én még be, úgyhogy csavarjuk. Veszten is itt van amúgy. Hello, hello. Szóval ma izé van, mely? Hogy ne legyen tyúk melyünk, ezért befekszünk a gép alá, azt toljuk reggelig. Mely, hát, és ilyen dolgok lesznek itt, kérem szépen, jó napot kívánok, hello. Zsolti elmondja, hogy mit fogunk csinálni, illetve az, hogy hogyan kell, ez egy informatív a részletekről. Mi már nyilván tudjuk, mert itt élem a kibaszott második életemet, úgyhogy nagyjából ennyi. Múltkor megszóltak, hogy bevágott a nadrág és herepata van, tehát minden videóban a nemi szervem körüli érdeklődés, ez hatalmas. Nem mondom, hogy nehéz amúgy. Ez laza, 30-ig el is mehet, csak bemelegítő körül. Mit dobtok rá? Én azt mondom, hogy... Legyen 10 000. 10 menni fog, tesó. Szóval ez a... Mennyi az 45 kiló karonként, ugye? Mennyi az? 80... 45 meg 45 mennyi? Ja, hát ez... 90. 90, akárhogy is számoljuk. Tíz! Oh, megmondtam, buzik! Milyen veszti? Jó, köszönöm a kérdésedet. A magasságot... De várjál, akkor a balt fogjad, mert a jobb az erősebb. A jobb az erősebb, mi? A sok single player miatt van egy. Azaz. Szóval az van, hogy ugye látjátok, hogy rengeteg új gép jött, meg minden. Ezen még rajta is van a fólia, úgyhogy még szűz. Tetszik, hát? Ne gyere közel a faszodnak! Én már tudom, hogy kivetkezik ilyenkor, azok mindig ilyen súlyos. Majd a videóban mondják, hogy nem, mi van, hideg volt? Á, nem! 12, sima. Hát, ez bemelegítők a gyerekek. 12, jó? Aztán pakoljuk fölfelé. Sima. Még. Röhögd el. Még. Még egy utolsó. Jó. Ugye ez ugyanaz, mint előbb volt, csak maga a mozgást. Hallgass már ezt csináljuk. Jó, amikor úgy látjuk, hogy már nem én vagy jelzem, és akkor ezt együtt lekapkodjuk a súlyt. Vetkőztetve, jó? Gyere. Egy. Sima, kettő. Maradj! Terminátornál lő! Kettő! Még fentebb! Még! Még! Na még egy! Jó! Ez magány volt! Azt az mély jó! Mély jó! Jó, azt azért el kell mondani srácok, hogy kérdések merültek föl, hogy a három videó ment ki eddig. És az volt a kérdés. Mutasd meg egy bicepszet neki! Az volt a kérdés, hogy nekem a tervem az, hogy lefogyjunk, akkor méredzünk súlyokkal, meg ilyen fasságok. Hát nyilván
nem úgy akarok kinézni, mint egy kiszívott zacskóstej, szóval itt azért a formálódás folyamata elindult, legalábbis azt mondják, én nem nagyon veszem észre, de szóval ezért. De hogy lassan enged le, mutassuk meg a nézőknek. Mi épül itt, kérem szépen. Ez nagyon kellett, nem ezt tőle tanultam. Mit szerénykedsz? Teljesen jó vagy. Gyerünk. Gizi, csaj lennék, bazd meg. Bevennéd? Lassabban enged le, lassabban enged. Kurva jó. Nem kell az csajnak lenni, veszt. Ilyen, húzassál melegít. Jó. Szólt bing. Még kettő benne van, figyelj! Az edzés kezdődött, akkor ilyen 7 kilós súlyzókkal baszakodtunk amúgy. Szóval nyilván én is érzem a... Nincs is 7 kilós súlyzó. Az a pici, az a 7 kilós. Kis kalapács, imádhatom. Azt megvoltam 30-10 után. Nincs 25-ös? Csak 30-as van, hát akkor hozzad a 35-ös. Gyerünk már! Ne beszélj! 5 6 7 2 Még egy. Igen. Szóval srácok, nagyon most minden videóban téma egyébként, hogy a bőrkulcs tartó látszik meg ilyenek. Az a baj, hogy a viperát nem lehet kordába tartani, ez elszabadul, meg mar, 9 hónap múlva felsír, csak mondom. Szóval most megpróbálok úgy mozogni, mert most ez egy olyan póz, hogy... Érted? Megpróbálok úgy mozogni, hogy ne látszódjon, oké? Okay? Ebből szoktam 3500-at. Reggelente. Lehet, hogy házra kéne fésülnöd, nem? Próbálkozol, de látszik. Így van, enged lentebb, lentebb. Hát de nem, mert látszik a izé. Ja, értem, értem, értem. 20 fentem. Most jó, Geri? És ki van szerződni? Érezni fogod, hogy a mellkasodat is húzza, tehát itt érezni kell. Jó. Jó? Ugyanez másik oldal, ugye fél perceket tartsuk ki mindkét irányba, jó? Kétszer fél perceket. Még a vád ízévet is húzza. Jó, kicsit lazítsátok, de rázzal akarod. Jövőre meg megírhatod ezt. 2.0-át. Én egy másikat akarok megírni. Arnold. Hogyan lettem milliárdos című könyvet? Hát ezt ő is megírhat le. Igen, igen. Szóval ez volt a mai edzés. Ugye terveztük, hogy kültéren is meg fogunk jelenni, de sajnos még nem sikerült az időjárás miatt. Nagyon érdekel titeket, hogy mit kajázok. Azért kimész a kertbe, azt tépsz egyet a földről. Valamit körülbelül azt, de valami nagyon érdekel titeket, úgyhogy előbb-utóbb ebbe is bele fogunk kacsintani. Kösz szépen Zsolti a mai edzést, Veszten, nagyon szépen köszönöm a semmit. Beszéltünk már korábban Zsoltival, és erről tök jó lenne erről beszélni, hogy hogyha egy edzőteremben lejössz kezdőként, ugye ez bennem is bennem volt, amikor elindult ez a projekt. Nyilván most nem annyira releváns a kérdés, de hogy te rengeteg kezdővel találkozol, és hogy gondolom találkoztál azzal is. Én azt gondolom, hogy mindenki azt gondolja, hogy tök para lejönni, meg ki van tesízve a Schwarzenegger mellettem a gépen, én meg ilyen bicikli Bovden karokkal itt szenvedek. Tehát ilyen kicsit ilyen kisebbségérzet, vagy nem tudom minek nevezni. Ezt hogyan kezeled, vagy mit mondasz ilyenkor, aki gondolom megosztják veled ezt a... Hát ugye elég gyakran előfordul ez, főleg ugye az első konzultáció közben, hogy lejönnek, és akkor szembesülnek azzal, hogy úristen, férfiak, nők vegyesen jönnek-mennek. Ez látszik, hogy ez kicsit zavarba ejti őket, de mindig elmondom, hogy ide az emberek nem azért járnak, hogy a másikat elemezzék, biztosan és de egyébként nagyon elenyésző ez a szám. Tehát mindenki magával foglalkozik, ezt mondom én is, hogy magaddal foglalkozzál, és engedd el ezeket a dolgokat, hogy éppen más jobb nálad, lehet az a valaki már mondjuk 10 éve csinálja, te első nap vagy itt semmi nem ciki, mert abszolút nem számít az, hogy honnan indul valaki. Ha ha ha!
Ez jó is. A kellemetlen csend. Szóval a leírásban van egy link, Bástya, amit meg tudsz fejelni izomból, ha szeretné változtatni az életeden, és mozgással kapcsolatban tanácsok, stb. Beírod a korod, hogy mennyi kalóriát kell uzsonnáznod, stb. Úgyhogy ott lesz a link, nagyon szépen köszönöm, hogy velünk tartottatok, ha tetszett, akkor nyomjatok egy lájkot, és hello! Ciao, hello, ciao!